És persze, hogy így szeptember magasságában milyen formát fognak mutatni. De hát 800 méteren nem feltétlenül csak az időről kell beszélni, sokszor sokkal izgalmasabb maga a futás és a taktika, ahogy megoldják. Eléggé megindult Cornelius Tuvej. Nem titkolt szándéka szerintem, hogy szépen beálljon majd a nyúl mögé, elé lesz ez inkább. Nem is úgy tűnik, hogy 800 méteren nem is lesz nyúl. Szoktak néha felvezetni, de most úgy döntöttek, hogy nem kell. Úgyhogy Tuvej szépen az érre áll, mögötte ott van a most már olasz színekben futó Cecuceanu. És hamarosan kapunk egy részidőt. Attaui egyelőre a harmadik helyen, ugye ő az, aki még 23-as korosztályú. 50,95 másodperces 400 méter. Kíváncsi vagyok, hogy mire képes abszolút érről. Ez nem egy könnyű szakma 800 métert megnyerni, úgyhogy a többieknek felfutott az egész távot. Attaui jelen pillanatban a harmadik helyen, akkor mégiscsak volt nyúlunk, és Tuvej volt az. Megmondom őszintén, hogy az ő időeredményével meglepődök azon, hogy végül ő ezért kaptam a fizetését. Nézzük, hogy milyen futása lesz itt Cecuceanunak, akinek van hátra 150 méter, Attaui ott van mögötte, Mark Englishnek elég komoly hajrája van. Érkezik Amel Tuka is a hatalmas méretével ott kívül, de hát úgy tűnik, hogy ő kezd elfáradni. Vagy az olasz, vagy pedig Attaui nyer, illetve ott jönnek még hátulról, ez egy nagy futás lesz a végére, és megnyeri az olasz. 1:45:26. Akkor itt beáldozták Cornelius Tuvejt, hiába kiváló futó és hiába van jobb egy